Megyei atlétikai versenyen értek el kimagasló eredményeket a Mihály Általános Iskola diákjai. Kovács István testnevelő tanár elmondta, több versenyzőjük is tovább jutott a debreceni országos döntőbe. Igen, a Mihályi Általános Iskola tanulói a kisiskolák versenyén vettek részt Győrben, atlétika versenyszámban, ami azt jelenti, hogy három korcsoport versenyez egyszerre az atlétika versenyszámon, tehát van az úgynevezett első-második korcsoport, a középső korcsoport, a harmadik korcsoport és a negyedik korcsoportos tanulók. Mindegyik korcsoportból két-két tanuló vesz részt, két gyerek vesz részt 2008-2009-es korosztályból, kettő vesz részt a 2005-2006 és 2004 és 2005 korcsoportosok vesznek részt a nagyobbaknál. A lányoknál nagyon szép sikert értünk el, ők megnyerték a megyei versenyt. Atlétikán belül milyen kategóriában? Ez a csapatverseny volt, csapatversenyen belül, ami azt jelenti, hogy három próba kell teljesíteni, a két középső, vagy a kisebbeknek és a középső korcsoportok 60 métert futnak, a nagyobb korcsoport 100 métert fut, és akkor van lette van távolugrás és kislabdaítás, a távolugrás úgynevezett elugrósából történik, tehát egy 60 cm sávból történik az elugrás mindegyik korcsoportnak. És hát ezt sikerült megnyernünk, nagyon jó pontszámmal, 2172 pontot értek el a tanulóink, ez már jó pontnak mondható, annak ellenére is, hogy még végül is sérültünk, betegünk volt, úgyhogy még változtatnom is kellett, de szerencsére nagyon jó volt a változtatás, mert akit be kellettem tenni helyette, nagyon jól szerepelt mindegyik számban, saját magát túlszárnyalva, jobb időeredményt ért el, mint amiket itthon produkált. Tehát jól sikerült a választás, a csere, még a betegség ellenére is. Fiúknál? A fiúknál sajnos ott nem tudtam így cserélni, mert ott is olyan vírusos, lázas, hasmenéses, hányásos betegség jött közben, hogy hát sajnos a legjobb emberemet is le kell cserélni, de még aki csere volt, még az is, azt is le kellettem cserélni, mert ő is betegedett, úgyhogy hát sajnos ott már kevesebb pontot értünk el, de így is az ötödik helyet sikerült megszereznünk, ami ezek után azt mondom, hogy nagyon jó eredménynek számít, hogy ezek az előzetes sajnos betegség után nagyon jó eredménynek tartom én, hogy itt tudtunk helyt állni. Győrben hol rendezték meg a megyei? Győrben a sportparkban, amit most tavaly adtak át az olimpiai stadiont. Ugye, szakmai szemmel milyen? Gyönyörű, gyönyörű, nagyszerű, nagyon jó létesítmény. És hát ugye a gyerekeink, hát az, hogy ilyen rekordtán pályán, meg ilyen újépítési, modern pályán versenyezhetnek, hát ugye ez még jobban feldobja őket, és még jobb sikerekre ösztönzi őket. Kik jutottak tovább az országos döntőbe? Az országos döntőben mondtam, a lány csapat, ami a név szerint Kuleták Luca, Horváth Nikolett, Mátis Fanni, Szabados Dorottya, Németh Bianca és Kreták Anna, ők képviselhetik Mihályt az országos döntőn. Hol lesz a verseny? Debrecenben lesz, június 17-től. És ugyanebben a kategóriában versenyeznek? Ugyanebben, igen, amiben megnyerték a megyét, ugyanebben indulhatnak az országosan is, igen. Kell még felkészülés? Hát hogyne, persze, természetesen csiszolni mindig kell, és főleg a kislabdahajítást kell még úgymond egy kicsit javítanunk, mert az Achilles pontunk a kislabdahajítás. A másik két számmal nagyon jól meg vagyok elégedve, az azt mondom, hogy jól megy, kislabdát kell még egy kicsit talán, hogyha lehetne javítani, akkor iskolázzuk, és akkor talán, hogyha még jobban menne, akkor még ott is szép eredmény lehetne. Idézőjelben a kisiskoláknak milyen esélyeik vannak megyei országos döntőkben? Hát a már úgymond nagy diákolimpiában, ugye a létszámból adódóan kevesebb, mert ez a kisiskola, ez a mi versenyünk, ugye itt korcsoportonként csak két-két tanulónak kell részt venni, amíg a nagyobbaknál ott ugye 6 emberből áll egy-egy korcsoportban a csapat, hát és azért a nagyszámok törvény alapján azért 6 embert korcsoportonként mi nem tudunk. Hiába van egy vagy két kimagasló eredményű jó tanulónk, jó sportoló gyerekeink, az a másik 4 ember nem tudják pótolni. Itt a körülmények elsősorban nagyon fontosak, a felkészítés, ugye a pedagógus adott a szakember, de a helyszín, a körülmény adott itt Mihályban arra, nagyon, vagy akár megyei országos versenyre? Azt mondom, hogy itt Mihályban atlétikáról való felkészüléshez
nagyon jó adottságaink van, hiszen olyan futópályánk van, ami nagyobb városi iskolák se tudnak ilyennel rendelkezni. És a továbbiakban, tehát lesznek azért utánpótlás akár a következő években? Igen, remélem, és úgy néz ki, hogy most, ameddig én állátok, még vannak olyan tehetségek, ügyes gyerekek, akikkel érdemes lesz foglalkozni. Köszönöm, tanár, és gratulálunk. Nagyon szépen köszönöm.